Sziasztok, én CR70 vagyok, és itt van Godard 10. Sziasztok! És most a saját szerverünket fogjuk nektek bemutatni a kék szemetek láttára. Ez itt a spam, ami egyben a Skype PvP maphoz volt. Igen. Tök jó. Hát akkor nézzük, milyen warpok vannak. Van ám jó sok warp. Menjünk először a warp boltra, amit nem is kell beírnom, mert itt van a spamon. Itt van ilyen boltos, ahol itt lehet Skype és cuccokat szerezni. Itt van a szettes, ami ilyen... A kardos mutatja az jó. Ez a kard hogy? Hát akkor menjünk. Igen, itt vannak az XP kamerák is. Igen. Akkor menjünk a Warp Classic-ra. Lass. Egyébként ez a server neve a Classic Craft. Ó, valaki nem tudna. Itt olyan lesz, hogy itt pisztonak fognak jönni. Túlélőben megpróbáltam ezt kivinni, ki lehet. Azt itt nyilak fognak lőni. Ez itt a nehéz, mert itt ez itt lő, ez itt lő, ez Hát itt lő. mindenhol fognak lőni. Nagyon nehéz. Itt nem lehet sprinteni, mert gépezban lesz akkor, mert ki lehet vinni úgy. Meg ez úgy van megtervezve. Igen. Éve, ha kerülem. Én is elkezdtem. Üveg leesett. Te se tudod megcsinálni? Na, inkább átjövök ide. Na, megcsináltam. Nagyon kis nubok vagyok, aztán így túlznotok kell, aztán itt egy első hely lesz, mert ha csak egyre mész, akkor is meg van. Ugye? Akkor menjünk a warp csúszda. Azt szerintem nem kell bemutatni, Adam, gyere ide, és itt ugorj le. Itt nézd. Molly. Várjál. Hoppá! Go! Itt kezdtelek. Mi? Hát ti is fogtok menni. Igen, nekünk csak itt le kell ugrani, mert milyen valahányan vagyunk, ezért ne próbáljátok, mert még ilyenben vagyunk. És ez egy Diamond Boothoz fog vezetni titeket. Hát akkor mire menjünk? Hát menjünk a Warp Kevin 1500, amit átrakunk Godardra. És ha megépíteni a tesztkinetet. Nem, ezt el is törnöm, de a Warp Hát ez mi? Kevin 1500, most bocsánat. Nem, Egy építés ilyen szarul épít. Warp Kit PvP. Ilyenünk is van. Warp Kit PvP. Mit írok itt PvP? Ez a map is le van töltve. Itt van az enchantoló, meg az XP kamera. Ezt tök jól megcsinálta a Godard. Ha ide hívjuk. Hogy így rámész, aztán így feljön pár, és így jobban tudsz enchantolni. És itt van az XP kamerák. Igen, ugyebár egyéni ketet akartunk csinálni. Volt. Víz, hát az nem kell. Piac. Igen, Ádám, most cliffejető pixelre lesz, oké? Warp, pixel, pixel, ugye ez a spliff akar lenni? Igen, csak átcsinált, hogy gyere be. Úgy lesz, hogy kijelölt a boltába, ilyen van. Tudom. Ez. Kivicced volt. Ez a legjobb. És miért, hogy perfect blue vesző 0. És így mindig így. Folyamatosan? Igen, így mindig. És mindig így.
Tehát Oké. ez lesz a pixel RAM. Na akkor menjünk a warp. PvP-t nem kell sorsolás. Itt úgy fog nézni, hogy nem ez. Hát itt rangot fogunk sorsolni. Ez úgy lesz, hogy most sok player van fent a szerveren, vegyük úgy. Benyomjuk, hogy hirdető. És akkor hirdeti. És mondjuk itt van már 5-en, rangsorsoló, valaki megnyerte a rangot a sorsoláson, és ez a farmra teleportáló kis gomb, ez elvisz mindenkit a farmra. Én pedig egy kicsit bebágoltam. Hol menjünk? Állatfarm. Szerintem az sem kell nagyon Hát itt bemutatni. free, vaskard van. Nem spawnolnak állatok. De ott egy csirke. Hehe, több csirke. Akkor majd így töljetek állatokat. Spawn. Ott egy bárány! Ott is egy bárány! Hát vadon ez egy ilyen. Vadon azt mindenki tudja. Nagyon gyorsan Hát megépítettem. a fontosabb dolgokat azt meg is És mutattuk. igen, még ide építünk egy várost. Kis falukát. Hát akkor szerintem ez a szerepben mutató videó ennyi is lett volna. De még amúgy vannak warpok. Hát csak azokat nem annyira kell, majd meg tudják nézni. Meg a spawnon is vannak ezek a... Majd a leírásban lesz a Hamachi-nél. meg a szerver IP-je. Nem mindenkor fog futni, nagyon ritkán fut. Hát, majd lesz, ami lesz. Akkor köszönöm szépen a figyelmet, én Szélrétvan voltam, itt volt velem Goder. Sziasztok! Sziasztok!